Üdvözöllek benneteket, én Picsika vagyok, és ez egy rendhagyó videó lesz a csatornán. Mégpedig a Nidhogg 2 karra. A játékot egyben szeretném végigvinni, úgyhogy végig nézitek, ahogy jobban mondva látjátok, ahogy játszok, mondjuk legyünk narancssárgával. Jó lesz, és akkor itt nem lehet váltani, tehát itt sorba kell menni. Az a lényeg, aki még nem ismeri, hogy nekem jobbra kell mennem, ezt a gépnek meg kell felállítania, a gépnek jobbra kell, balra kell mennie, és azt meg nekem kell megakadályozni. A pálya végén természetesen egy kukac megáll. És vannak vicces jelenetek, ezért gondoltam, hogy veszek fel belőle. A kardnál lehet állítani, hogy milyen magasságban legyen. El lehet dobni, lehet gurulni. És rendkívül furcsa az zseni. Neked néha furcsa az kívülni. De hát ez még csak az első pálya, és még nagyon nincsen nehézség. Ha mondhatjuk úgy. De mondjuk már egyszer végigvittem. Nem tudom mennyire hallotok. Hoppá. Ez a mikrofonállítás miatt volt pauza, és lejjebb veszem a hangerőt. Tehát tovább, és leütjük karrokat, nem tudsz elvenni. Yeah! És most nem üt le, akkor ezt a pályát én nyertem. Szervusz! Jó, ezt a pályát én nyertem. Ez egy kicsit vicces, hogy így nyertem meg, mert azért leüthetett volna, de hát az egy első pályás gép. Menjünk a beachre. Visszafele se lehet egyébként menni. Elégjelenetnek, én meg alul megyek. Király, első kockát megkaptam. Signal, screen, és itt bajok. Hát igen, a gép szempontjából bajok vannak. Természetesen visszalakom, hát ha mégis megy tovább, de néha gyorsabb a játék, néha tud lassú lenni, és
Gyere le a hóra! Na jó, gyere ki a hóra. Nem kellett volna nem nyomnom az ütést. Most viszont futás. Futi-futi. Tutti-frutti. Jó, akkor ezt csinálni. Ó, főleg így. Jó, akkor ezt a pályát már meg is nyertem. Közelebb jövök az ő, ha látszódok, akkor látszódja. Következő pálya. Ezzel a csajjal mindig szenvedek. Jó, akkor el is kezdtük a játékot. Köszönöm, hogy leestél. Na itt ennél ezeknél a dolgoknál elég rendesen gondok szoktak lenni, de nem baj, próbáljuk. Akkor menjek alul, bocsi. Szervusz! El is meghavírsz! És fogadjunk, hogy leüt. Nem, még most nem bírt leütni. Fuss utánam, úgy biztos nem állítasz meg. Jó, ezt már én nyertem. 3-0. Tudom, elég hülye játék. Nem baj, gondoltam, egybe ki tudom játszani ilyen 1 órás körülbelül végigjátszása. Pedig csak a kardján jöttem vissza, akkor ezt a kardot jobban szeretem, mert 3 fázisú. És csak bele. Jó. Kedves! Hogy vagy? Van napunk 12 órába? Igen. Nem baj. És becsúszás. És ugrás. Jó van. Megállítalak. Felszabdallak. Ezt a pályát nem nyerhet. Te meg vagy nem nyerheted meg? És ki tudta kerülni? Jó. Köszönöm, ezt gondoltam, hogy nem tudom.
És nincsen fegyvered? Köszönöm a lehetőséget. Tudom, hogy meg tudja mondani, és le fog ütni. Nem? Na. Ezt megnyertem. 4-0. Fáradt vagyok, skacok. És még meg kellett volna gyártanom 50 Szerintem amikor olyan akadozó. Olyan, mintha Bruce Willis lennék, és te lennének a jeleneten. Úgyhogy ez itt tart. Na, az előbb 20 FPS volt, most 30 FPS. Tökéletes ugrás! Felment 30-ra, most 24-en van. Tökéletes kikerülés! Hajrá, Pityú! Király vagy! Megdöntted a kardod, mit akarsz? Hát, itt nem tud megállítani, úgyhogy 5-0 és elkapom. Elkap a kukat! És emelt 17-re az FPS. A videó nélkül is ezt csinálja. Dungeon! Körülbelül 3 pálya van még. Ki akarom próbálni, mert nem jönnek fel alatt játszani ezt a játékot. Mert egy videó nélkül játszottam, és elsőnek. Ki akarom ezt próbálni, hogy ennyi idő, amikor már aránylag tudom kezelni a játékot. Dolg utána, és te egyáltalán alattál. Nem lett volna terem. Hogy tudján dolgokat hasonló. Igen. Csinált ki. Ugrálni az össze-vissza, úgy játszani. Köszönöm. Olyan nem még egyszer hogy megint a karokat. Bombani, vagy pedig. Na most egyáltalán nem megyek már, nem hiszem, hogy nagyon megzállítani. Jó. 6-0!
Ez vicces pálya lesz. Gondoltam, hogy lesz. De ezen a pályán a legtöbb a leesés. Így ne is találkoznunk rajta, hogyha vagy én, vagy a gép lesz. Szerintetek mikor lesz észre, hogy abból a magasságból nem fog idáig állni? Majd most. Ez már biztos. Lövöldöz. Na? Kösz! Rosszul állítottam be a kadnit, és szedó. Na, és... Hiába az íjat! Oké. Nézzük a következő utányon. Kapom a jól megérdemelt díjamat. Íjat kap? Íjat kap. Pedig már a szivárvány szigetét is láttam. Vagy ezt, rosszul kezeled az díjat. Ez rosszul jött ki. Ez. Fejbe fogom dobni az ígyammal. Persze, hogy arrébb viszem a kardot, miközben ki tudnám védeni. De ezt nem, azt nem hagyom. Ez véletlen volt. Nem baj, általában a véletlenek a legjobb. Rában lettelek! Olyan könnyes szemekkel megyek végig a szivárvány völgyén, félek, hogy előtte az egyetlen kardját. 7-0. Pedig meglőttem a kukacot, azt hittem, hogy ez valami. Jé, vannak benne kardok. Most nézzük. Kiváló. Ezen a pályán egyébként sokat fogok szenvedni. Előre szivattam. Vicces jelenet harc!
Hogy ezt még bele a vízbe. És a gép alapját van a vízbe rak majd. Király. Mondtam, sokat fogok menni. Nézed meg! Akkor is futok és átmegyek a következő képre. Már látok, hogy van a lehetőségem. Hát persze, hogy a kardja. Hát miért is másért? Hát így, amikor amúgy bejött ezekbe a pályákba, akkor nem tudok meg. Bocs, az már nem jut el idáig. De hát még villagos! Azért is a kanapéken van. És 8-0 lehet. Bocs, maradt a magasztás. Mik ezek a lények? Nem mehet ki a képről az a 2 lény, érted? Nem. Akkor úgy mondom, hogy erre a képről nem mehet le. Jó van, jó. Ez jó. Amikor egyszerre ütjük ki egymást, az mi van? Na, és 8-0. Megint gördök fenntartókat, megütöttem. Tényleg, ha nem ütöm meg, akkor is. Delicano. Gyere is kihatunk. Ezt nem gondoltam komolyan. Ezt viszont igen.
gondoltam. És hát nézd. A végén el fog nyerni. Nem engedem, hogy ő nyerjen. Az elég 40 FPS volt, miért nem lehet azt meghagyni? Fuss utána és még nehezebben szeded vissza az előre. Azt figyelj. Nem győzhetsz. És ezt bizonyítom. Na akkor én vettem át az uralmat a pályán. Ugye már most ugye is tudjuk, hogy hol vannak ezek a pályán. Bemoltam a dolgba. Szélén. Gyere a szélére, gyere. Na, gyere. Hogy tűnj a képernyőben. Na, most a vagy ő esik le, vagy pedig én. Meg tudom nézni. Nem. Már pedig ott nem bírok átmenni úgy, hogy ne öljön meg. De viszont mehettem volna hátrébb, és most azért is tovább megyek. Azért is. FPS. Milyen jó, amikor tényleg játszik a játék. Jobban mondva, amikor tényleg lehet is játszani. Pedig olyan jó helyzetben voltál. Mondom én. Aki olyan hülyeségeket csinál a kontrollerre, hogy az már fáj. És olyan könnyedén nyitjuk ki a nehéz gépet, mint egyben. Ezt a videót élvezet lesz még visszanézni saját magamnak is. Gyere utána! Ja, ő vezet. Ez fáj. Ez is. Ott fáj, ahol megszúrt. Kezd visszajönni. Egye meg. Hát nem igaz, hogy nem tud. Akkor is. Na. Másik oldalra fordulj meg. És zöld el a kardom. Mert ez nekem nem kell. Ezt a daggyal. Push! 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 Futi van! Futi van! Futi! Hoppá! Ez milyen ninja technika volt lenne a gépnek? Ez ennyi jobb. Yeah!
És ha nem ütöm meg a kukacot, akkor nincsenek benne kardok. De, egy van. Elméletileg az utolsó. Hát olyan magas, hogy nem fogok játszani. Ez csak ilyen végigfutok, azt szevasz? Milyen úgy tűnik? Vagy csak belejött? Ha eldobja a kardját, akkor mindenféleképpen nyerted. Nézzétek meg, de hülye. Igen, végig lehet így is vinni a pályán. Üdvözöllek bennetek a győztesek táborában. 16 perc alatt végigjátszottam. De szomorú, na mindegy. Menjünk még egy kör? Nem megyünk. Eltelt high score, hát nincsen benne a régi, nem baj. Lokálban is tudnék játszani, de nem. Egyébként ez a kar, amivel játszottam, ez egy M-Tech Twins kar. Ezt az Oceanben vettem, és nagyon jól megfelel arra, amire én használom. Elég sok játékhoz jó. Ráadásul így nem kell 2 kart venni, hanem elég volt ez egy párat. És még olcsó is volt, mivel kb. 3000 forintért vettem meg. És azért 3000 forintért 2 kart nem fog venni senki. Az, hogy kicsit furcsa, hogy kicsi maga a lemez, amit ugye kapok, a telepítő lemez, de viszont az a furcsa benne, hogy a DirectX 7-et kéri. És hát sajnos ezzel nem tudok mit kezdeni, és így a magát a programját nem tudom ellenőriztetni. Egyébként közben azért mozgatom, hogy mondjuk a gépet is megvárhatjuk. 16 perc lett a videó, tehát nem valami hosszú. Annyi gondot láttam ezzel a karral, ha esetleg látják a készítők, mármint a karnak a gyártói. Annyi hibát találtam, hogy például a programját nem lehet használni egy Windows 10-es gépen, de például ha hiába rakom fel a DirectX 7-et, ugyanúgy kéri, és ugyanúgy nem fogadja el. Vannak játékok, amik nem is jelzékelik. Az mondjuk a játék fejlesztésén múlik, de egyébként nagyon jól szuperel, ezért nézzük a gépet. Maga a kar az egyébként el van látva eredmény motorral, turbóval, meg gombbal. Analóg gomba is van rajta, és ezzel is tudunk használni, most elvittem, tehát ezzel is tudtam volna játszani, nem tudom, hogy mennyire látszódik. Tehát lehet váltani a között, hogy hogyan szeretném használni, de például
Need for Speedhez is használtam régen, csak mi abban szerettem billentyűzetem. De maradjatok velem továbbra is, nyomjatok egy lájkot, ha tetszik a tartalom, és iratkozzatok fel, nem egy, tűzzetek hozzá kommentet.